Megköszönjük a kedves nézőknek, és hogy a műsorunkat választották. Ma este bemutatunk egy csomó szemelvény s mindent. A Billy Bandi zelegorkodásaiból. Lássuk, hogy is kezdődött. Autóverseny volt. Billy Bandi elburungozott a traktorjával az összes többi versenyző mellett, így ő lett a kiválasztott. Bandit elkísérték a falus felei Leánkát fogni. A bubákat próbára is tették. Kellett nekik szénát hányni, disznótoros vacsorát rittyenteni, azt is megmutatták, hogy táncot is jól rópják. A leányok pontozódva lettek. Sok hercehurca után se leje, se utaja nem lett a felhajtásnak, mindenki ugyanannyi pontot kapott. No, szerencsétlen Bandi a városba menekült kényába, bajába. S mit ad Isten, ki jött szembe? A Barbie nemzedék itt nő fel körülöttünk. Kápszeres ciciből szopikázza az édes anyatejet, a multik, a plázák, az internetkáfék meg a pubok nevelik szép termetesre, ezek oktatják totál hülyére, akinek aztán nem kell a könyv, a tudás, a kultúra, mert minek? Ő aztán megguruzsmálta a mi Bandinkot. Bicska nélkül nem ember az ember, nem férfi a férfi, legalábbis nem igazi férfi. Ha kíváncsiak, mi lett Bandi sorsa, válasszanak következőkor és münköt. A következő műsorunk tartalmából. Ej, te legény! Elész te még házasodni? Menj előbb embriózni!